Elgondolkozott már azon, milyen lenne, ha még azok is elismernék az értékét, akik nem akarják, hogy sikeresek legyünk. Az ellenség nem tehet mást, mint csodálni a folyamatos személyes fejlődést. A személyes fejlődés egy fáradtságos és magányos út, ahol a legmagasztosabb eredmény a saját lényünk folyamatos fejlődése még mások, sőt ellenségei megvető tekintetének súlya alatt is. A csapás nem egy szakadék, ahol elveszítjük önmagunkat, hanem mint egy szükséges szempilla, amely formál és megerősít bennünket. Az elszenvedett nyomások, akár kritikus kudarcok, akár egyszerűen az idő elkerülhetetlen múlása, nem akadályok, hanem éles eszközök, amelyek levágják a lelkünket. Rétegenként, amíg fel nem tárjuk jellemünk legtisztább lényegét, az egyén valódi értéke nem a tapsban mérhető, hanem azon a képességen, hogy sértetlen és haladó marad a csapások közepette is, aki odaszánja magát. Az önművelés olyan fénnyel zárul, amelyet a legkritikusabb szem sem tagadhat meg. Az önellátás, az önbecsülés és a hitelesség fénye még azokat is vonzza, akik azt kívánják, hogy ebben a folyamatban kudarcot valljunk. Légy mérsékelt és emelkedett, oké. Könnyen elragad az elmúló érzelmek szele vagy a közvetlen vágyak szeszélye, de az igazi erő a nyugalomban rejlik, abban a képességben, hogy higgadtnak és határozottnak tudj maradni, arra összpontosítva, ami örök és lényeges. Nem azon, ami van. Pillanatnyi és mulandó, azok közülünk, akik a szemlélődés és a tudatos cselekvés önfegyelmét állandóan gyakoroljuk. Tudjuk, hogy a legnagyobb legyőzendő ellenfél az alsóbb én, aki átadja magát a félelemnek, a lustaságnak és a kétségbeesésnek, és felülemelkedik ezen. Önmagunknak mint nap a legfelsőbb kihívás, és a legkedvesebb győzelem az önfejlesztés felé tett minden lépés, nem csak önmagunk feletti győzelem, hanem a függetlenség és az erő csendes, mégis ékes szóló kinyilvánítása, és ezzel nem csak saját értékünket emeljük fel, de jelzőfényként szolgálunk a körülöttünk lévők számára, arra ösztönözve őket, hogy elinduljanak saját növekedési útjukra, a személyes növekedésre összpontosítva. A személyes növekedésre egy olyan kihívást jelentő koncepció, amelyre szükség van, megingathatatlan elkötelezettséget követel tőlünk, hogy minden egyén cselekedetei és tevékenységei révén fejlessze önmagát. A döntések nem csak a sorsodat befolyásolhatják, hanem azt is, hogy hogyan fognak rád emlékezni és tisztelni még azok is, akik ellenfélként állnak ezen az úton. A legfélelmetesebb akadály, amellyel szembe kell néznünk. Gyakran saját műveletlen szellemünk, aki enged az önelégültségnek, megengedi, hogy képességei és erényei úgy heverjenek, mint a magvak a meddőtalajban. Másrészt az egyén, aki a tudás és a bölcsesség szüntelen keresésében vesz részt, ezeket a magokat a magokká változtatja, fluoreszkáló kert, melynek szépségét és robusztusságát még az ellenségeid is csodálni kényszerülnek. Értsd meg, hogy a növekedés mindennapi döntés. Elengedhetetlen, hogy minden pillanatban válasszuk ki, kik akarunk lenni a tetteinkkel, amikor. A viszontagságokkal szembesülve fel kell tennünk magunknak a kérdést, hogy megengedjük-e magunknak, hogy ezek a nehézségek meghatározzanak-e bennünket, vagy eszközként használjuk őket, hogy még ellenállóbb és csodálatra méltóbb jellemet alakítsunk ki. A sztoikus tanítások szerint az igazi erő nem a kihívások hiányából fakad, hanem a állj velük szemben fejjel és szilárd szívvel. Ebben a folyamatban a hitelesség a legnagyobb szövetségesünk, hogy szándékainkban és cselekedeteinkben őszinte vagyunk. Nem csak felemel minket mások szemében, hanem megerősíti önbecsülésünket is. Aki őszinte a növekedésre törekszik, természetesen magára vonzza mások tiszteletét, ideértve riválisait is, az ellenség csodálatát, amelyet fedhetetlenségünkkel és rugalmasságunkkal vívunk ki. Az egyik legmagasabb formája annak az értéknek az elismerésének, amelyet az emberi lény képes elérni az arccal szemben. A kudarc minden kudarca, legyen bármennyire keserű is, magában hordozza a bölcsesség és a kitartás drága ajándékát. Értékünk igazi mértéke nem akkor jelenik meg, amikor akadálytalanul járunk, hanem amikor felemelkedünk hibáink és csalódásaink romjaiból. A kudarcokkal szembeni ellenálló képesség finom és erőteljes művészet, amely megköveteli tőlünk, hogy kudarcainkat ne alkalmatlanságunk jeleiként vegyük fel, hanem növekedési útunk lényeges mérföldkövei. Amikor kudarcokkal szembesülünk, két választásunk van: reménytelenség vagy a tapasztalat felhasználása kovácsolásra. Egy még ellenállóbb és kifinomultabb szellem, minden egyes megbotlás és esés valójában egy meghívás számunkra, hogy javítsuk belső fegyelmünket. És akaraterőnk, ahelyett, hogy elrejtőznénk mások pillantása elől, muszáj. Nézzünk szembe kudarcainkkal, nyíltan tanuljunk belőlük, és újult eltökéltséggel haladjunk előre, ezáltal nem csak saját értékünket növeljük, hanem a körülöttünk lévők számára is példává válunk, beleértve azokat is, akik azt kívánhatják.
és a hibákból való tanulás tanúsága az emberségünkről és az erő demonstrációja. Így alakítjuk át ellenségeinket fejlődésünk vonakodó tanúivá, akik bár nem akarják. A mi javunk nem hagyhatja figyelmen kívül kitartásunk nagyságát. Rendíthetetlen tisztesség, kevés tulajdonság olyan lényeges, mint a rendíthetetlen tisztesség. Az integritás az, amely horgonyként szolgál a létezés viharaiban, biztosítva, hogy hűek maradjunk önmagunkhoz és elveinkhez még akkor is, ha a körülmények kedvezőtlenek és könnyű az utak üres ígéreteikkel csábítanak. Az integritás megőrzése nem pusztán szabályok betartása vagy külső normák betartása, hanem belső koherencia kérdése, ahol minden egyes döntés, minden cselekedet a mély és személyes értékek iránti elkötelezettséget tükrözi. Az igazi fedhetetlenség azokban látszik, akik még a magánéletben is ugyanolyan becsülettel és erkölcsösen cselekszenek, mint amit a nyilvánosság előtt tanúsítanának. Ez a hitelesség iránti elkötelezettség nem csak a saját szemünkben emel fel bennünket, de a körülöttünk lévők szemében is ellenfeleink, akik talán megfigyelnek bennünket, hogy kudarcra várunk, gyakran az elsők, akik felismerik és paradox módon tiszteletben tartják erkölcsi szilárdságunkat, amikor az megnyilvánul. Következetesen egy olyan világban, ahol az állandóság gyakori, az integritás csodálatra méltó ritkasággá válik, értékes ékszerré, amely még intenzívebben ragyog a viszontagságok közepette, amikor ezt a tulajdonságunkat ápoljuk, nem csak külső kihívásokkal nézünk szembe, hanem mindenekelőtt belső kihívásokkal. Minden választás az integritás mellett teszünk, megerősíti jellemünket és elmélyíti annak megértését, hogy kik vagyunk ezen a folyamatos folyamaton keresztül. Nem csak az életünket alakítjuk át, hanem csendes és erőteljes befolyást is gyakorolunk azokra, akikkel találkozunk. Vesznek körül bennünket, inspirálva minket, hogy egy ugyanolyan tiszteletreméltó életvitelre törekedjünk a problémákkal szembeni önuralomra. Ennek az utazásnak a középpontjában az önuralom áll, az a fenséges képesség, hogy kontrollálni tudjuk érzelmi reakcióinkat, és megőrizzük a derűt a kihívásokkal szemben. Ez az igazi erő, amely a néma erő, amely lehetővé teszi számunkra, hogy az esetleges viharoktól függetlenül az irányt tartsuk. Az önuralom lényegében annak a művészete, hogy úrrá váljunk szenvedélyeinken és impulzusainkon, ha képesek vagyunk magunkba nézni és irányítani magunkat. Saját érzelmeink, a nyugalom és a tisztaság terét hozzuk létre a külső káosz közepette. Ez a belső tér nem csak önmagunk számára válik menedékműhely, hanem példaként szolgál a körülöttünk lévőknek, beleértve az ellenfeleinket. Képzeljük el azt az átalakulást, amely akkor következik be, amikor provokációval szembesülünk, amire reagálunk. Nem haraggal, hanem megértéssel, nem megtorlással, hanem ésszel. Ez a képesség, hogy kiegyensúlyozottnak és koncentráltnak maradjunk, az, ami igazán felemeli értékünket mindenki szemében, még azok szemében is, akik rosszat akarnak nekünk, akik egyszer célpontnak láttak minket, most az erő és bölcsesség oszlopainak tekintenek bennünket. Ez az önuralom kiművelésének ez a folyamata nem elszigetelt cselekedet, hanem egy folyamatos gyakorlat, amely állandó éberséget követel meg gondolataink és tetteink felett. Minden döntés, hogy kiegyensúlyozottan és megfontoltan válaszolunk az önuralma, és elmélyíti annak megértését, hogy mit jelent valóban hatalmasnak lenni, olyan erő, amely nem a mások feletti uralomból fakad, hanem az önmagunk feletti uralomból, miközben értékünk növelésének útján haladunk egy olyan pontig. Még az ellenségeink is csodálnak bennünket, bizonyítva a szellem nagyszerűségét és a jellem szilárdságát, élő példáivá válunk annak, hogy a nehézségek hogyan alakíthatók át a személyes fejlődés és az egyetemes tisztelet alapjává. Köszönöm mindenkinek, aki eddig megnézte a videót, remélem, hogy a mai videó tartalma hozzáadott értéket az életedhez. Mielőtt távozol, iratkozz fel a csatornára és hagyj egy lájkot a videóra, hogy továbbra is kaphass új videókat a csatornáról a következő videóig.